Mennyi a megélhetési költséged? Egy kisvárosban élek a középnyugaton, ahol elég alacsonyak a megélhetési költségek. Évente $54 keresek, és kényelmesen megélek ebből. Az albérletem $800 havonta egy kétszobás lakásért, a rezsim pedig körülbelül $100. Körülbelül $300 költök havonta élelmiszerekre, az autóhitelem havi $200, és a diákhitelem törlesztése is $100 havonta. Kicsit adós vagyok, de havonta sikerül körülbelül $500 megtakarítanom. A munkahelyemen van 401k nyugdíj megtakarítási tervem, és van egy Roth IRA-m is. Jól haladok afelé, hogy nyugodtan nyugdíjba vonulhassak. Tudom, hogy az én megélhetési költségeim alacsonyabbak másokéhoz képest, de hálás vagyok érte. Így képes vagyok kényelmesen élni anélkül, hogy túlzottan aggódnom kellene a pénz miatt. Néhány dolog, ami segít alacsony szinten tartani a megélhetési költségeimet. Kisvárosban élek. Általában a kisvárosi élet olcsóbb, mint a nagyvárosokban. Van egy lakótársam. Ez segít megosztani a bérleti díjat és a rezsit. Többnyire otthon főzök. Étterembe járni drága lehet, ezért igyekszem minél többet otthon készíteni. Egy autót vezetek. Az autóm már ki van fizetve, így nincs autóhitelem. Jó munkám van juttatásokkal. A munkám egészségbiztosítás és 401k hozzájárulást is biztosít. Örülök, hogy ilyen alacsony megélhetési költségeim vannak, mert így kényelmesen élhetek anélkül, hogy túlzottan aggódnék a pénz miatt.